Na, sziasztok, én Robi vagyok, és itt van velem a barátom. Sziasztok! És ma mi van a virágom a kajám? Kala. Meg földét. Van földem, 6. Hát, jaj, de jó neked. Nekem Miért? nincs is semmi. Nekem nincs is. Miért? Te hol állsz, hol? A bolondból, de nincs. Ott Ez semmi sem. Ez mi? Várjál. Teheted. De te hol vagy? Látlak téged. De én leástam a föld alá, azért nem látsz. Mi? Leástam a föld alá. Kit? Én magam leástam a föld alá. És most éppen nem tudom, hogy hol vagyok. Ez mi? Ez láda. Várjál, neked nincsen ládád? Nincs. Érdemled. De kérhetek egy ládát? Vagy nem tudok neked adni. Szépen nem tudok neked adni. De akkor húsít legalább. Húsít. Húsítsam. Ez az én huszikám. Én puszim. Akkor Nem bírom kinyitni a ládát. nézd! Jújjúj. Ez se van, basszus. Szúj. De te hol állsz, hol éppen? De te hol vagy? Hol vagy? Föld alatt! De akkor te hol vagy akkor? A lábad alatt! De várjál. Tényleg? Nem, te nem vagy a lábam alatt. Nem megyek. Itt föld van. De itt föld van, nem vagy a lábam alatt. Lent. Lejjebb? Ott vagyok! Nem látlak. Ott lent! Nem látlak. Gyere, menjünk le! Én nem megyek le. Docsi, te ott vagy akkor? Akkor te gyere fel. Gyere fel. Nem tudok! Vagy. De ne így mondjad, te. Nem tudok. De miért? Ne legyen olyan, mint az Ábel. Én vagyok az Ábel gyerek. Na. Mondjuk, hogy vége a videónak. Nem, még nincs vége a live-nak. Nagyon sokáig tart a live. Live, és a live az sokáig tart. És akkor... Miért olyan sokáig? És akkor. Majd én beszélhetek? Vagy sziasztok, én két vagyok. Na, nézzük csak. Hogy állunk ők? 21, akkor jól állunk ők. Nézd már lefele! Ne így mondd. Alatt, Találtam vasat. alattad vagyok, Én mert találtam vasat. mini hagyjad. vagyok. Alattad vagyok, mert mini vagyok. Mi van? Mini vagyok. Nem érdekel. Júj. Valaki segítsen, nem tudok hova menni. Jaj, Spónolottak gyerekek? ez olyan nagy lépcsők. Júj, De azt te ássak, te hülye. nem. De látszod. Gyorsan szabadíts már ki innen. Júj. Köszi. Így nincsenek gyerekek, akkor jó. Akkor be is temetem. Miért? Mert gyerekek spónolodnak, zombik, meg ilyenek. Úgyhogy vigyázz egy kicsit, hogyha föld alatt vagy. Jó. Fel is jöttem hozzá, szia. Nem látlak, hogy engem békén a francba. Ne. Vasblokkot nem tudok. Ne. Ahhoz ki kell égetni. A vasikát. De hogy a francba égessem ki, amikor nincs... Oha! Azt mondtam a következő videómban, hogy ez simán megy. Hogy simán megy a sütő, és tényleg simán fog menni. Igen, simán megy a sütő. Simán jó. Menj már!
Miért ezt raktam? Mindegy, ássuk ki. Kiki. 5 órája megy a live. Vagy a videó. A videó Most 5 órája megy. van itt. Hát te hülye. Hol vagy? Ilyen nagy lábad még sose láttam. Te hülye vagy. Nézd már meg. A Én most lábadon égetek. vagyok. Nem vagy a lábamon. Nézd már meg! Ja, alattam vagy, igen. Alattam. Oh. Ne már! Oh. Ezért pazaroltam a deszkát, ezért a szarrél. Nézd a kezem. Látsz engem? Nem látlak. De látnod kéne. Nem lesz kész. Hát lesz is nagy. Mert egy sima ember vagyok a Minecraftból. Aztán craftolok gyerekeket. Ó, 2 vas kiégett. De már nem szörnyeket. Gyerekeket? Azokat nem is tudok. De a fából. Vasaj fából gyerekeket. Nézd már oda! Gyerekeket kaptam. Mi? Mutiból? Van meg. Mi? Itt van ez az alagút, amit ástam. De én nem megyek le. Kiégett a 6 vas. De most sütök egy kis húsikát. Milyen nagy láb? Ez a te lábad! Várjál, látod a nevem? Igen. Látsz egy nevet? Igen. Az én vagyok, ilyen. De én nem látom a nevet. Mindegy. Nézd meg még. Én most sütögetek húsikát. Köszi. Puszit. Köszi. Neked egyet, és nekem egyet. Köszi. Kisütöttem a Kiszütöttem a puszit. Itt vannak kezemben a kaja, látod? Kettő. De hol vagy? Szia, Kuzsit! Te mi vagy, nem is vagy itt. Két már húsít. Mert craftolhatok. A szörnyeknél vagyok! Mi? A szörnyeknél vagyok! Segítség! Szét fognak tépni! De Minecraftban nem lehet tépni. Te mi vagy? Szét fognak kajodni! Nem látlak. Ott válsz pedig